Yeah, like get it out your nose with the spice and put it up. It's spicy. It feels later. ...2012-ben horgásztam először Texasban, az Amerikai Egyesült Államokban, és azzal a céllal érkeztem Dallasba, hogy megfogjam az itt élő őshonos pontyfajtát, a buffalo carpot, magyarul bivajpontyot. Ekkor dr. Pula István barátommal horgáztunk közösen, sok szép pontyot fogtunk, de egyetlen egy sem volt közöttük bivajponty. 2013-ban, tehát rá egy évre, újfent Texasba utaztam, ahol Doki barátommal közösen egy másik víztározóra, a Lake Fork víztározóra látogattunk el, ahol ráadásul egyből fejest ugrottunk a mélyvízbe, és a Texas 44 nevű nemzetközi pontyfogó kupára neveztünk be, és nagyon komoly esély mutatkozott, hogy végre ezen a víztározón, ezen a versenyen megfogjuk életünk első bivajpontyait. Hát sajnos a szerencse nem árt mellénk, illetve, ha őszinte akarok lenni, akkor be kell azt is vallanom, így utólag visszagondolva, hogy nem voltunk kellőképpen felkészültek, és mi persze a jó szerencsében bíztunk, de a jó szerencse csak azoknak jár, akik kellően felkészültek. Szóval végül egyetlen egy ponty és egyetlen egy bivajponty kapása nélkül megúsztuk a versenyt, kizárólag harcsákat fogtunk, amelyek viszont nem számítottak bele a versenybe. No de ismertek, nem vagyok az a könnyen feladom típus, így ha valamit célul tűzök ki, akkor azt addig űzöm, addig hajtom, amíg el nem érem. 2014-ben újfent nekivágtunk István barátommal, és újra Texast, újra a Lake Fork víztározót vettük célba. Texasban ekkor szokatlanul hideg volt, az elmúlt 60 év legzordabb, leghidegebb időjárása söpört végig az államokban. Kanadából indult a sarkvidéki levegő, és meg sem állt Mexikóig. Viharos szél és csontig hatoló hideg fogadott minket. Éjszaka keményen fagyott, amely itt, a déli államokban nagyon ritkán fordul elő. Mi azonban dacoltunk a zord időjárással, amely végül kifizetődött, és végre megfoghattuk életünk első buffalo carpjait. 3 év kellett ahhoz, hogy mindez teljesüljön. Nagyon-nagyon büszke vagyok rá, hogy eredeti életterében, ős hazájában végül sikerült horogra keríteni. Azóta is a legértékesebb trófeák egyikének tartom ezt a halat. Nem véletlen tértem vissza újfent. 2013-ban ismerkedtem meg most kezdődő túrám túravezetőjével, Austin Andersonnal. Azóta folyamatosan követjük egymás ténykedését a közösségi médiákban, és rendkívül nagy büszkeséggel tölt el, hogy milyen magas szintre fejlődött az ő horgásztudása is. Évek óta professzionális túravezetőként ténykedik, és
több száz, de talán az sem túlzás, ha azt mondom, hogy több ezer horgászt ismertetett meg az amerikai pontyhorgászat és buffalo carp horgászat rejtelmeivel. Úgy, hogy mindössze még csak 28 éves. Nagyon tisztelem munkásságát, laza stílusát, és tudom, hogy ő is hasonlóképpen vélekedik rólam, hiszen számos alkalommal a világ különböző pontjain fogott szép halaimhoz őszintén gratulált. Az elmúlt év végén jött az ötlet, hogy mi lenne, hogyha közösen horgásznánk, és közösen az eddig elért eredményeinket, tapasztalatainkat egy horgászat során beszélnénk meg. Tudom jól, hiszen ezt már számos alkalommal a világ különböző pontjain megtapasztaltam, hogy csak akkor tudok előrébb lépni, fejlődni, új dolgokat kipróbálni, hogyha kilépek a komfortzónámból, és helybe megyek az adott információért, az ott horgászati módszernek a megtanulásáért. Így nem volt kérdés, hogy örömmel mondtam Austinnak igent. Gabor, I'm very excited that you're here in Texas. It's going to be a great trip. I think we're really going to catch them this time. Great, thank you. A horgászat metodikája nagyon hasonlít az otthoni pontyhorgászathoz, de nyilván ennek is megvannak a finomságai és mesterfogásai. Elsőként mindent úgy hajtok végre, ahogy Austin mutatta. Nem akarok ebbe belokoskodni, vagy magamat okosabbnak gondolni, hiszen ő él itt, ő tudja, hogyan kell ezeket csinálni. Hogyha esetlegesen ez nem működik, vagy úgy látom, hogy ehhez hozzá tudok érdemben tenni, akkor természetesen majd közbeszólok, és megpróbáljuk ezt is alkalmazni. A végszereléket, csalit és mindent azt használom, amit ő már hosszú ideje kitapasztalt. Bár hoztam magammal csalogatanyagot, hoztam magammal boilit, amit csaliként is, illetve etetésre is tudunk használni, és már az első etetés során került be a vízbe, aztán, hogy működik vagy sem, hamarosan kiderül. Hoztam persze egyéb más finomságokat is, de ezekkel csak akkor akarok elhozakodni, ahogy említettem, hogyha ezek, amit most nekem Austin mutatott, nem működne. Még ez a megoldás váró probléma egyébként, hogy hogyan lehet a harcsákat távol tartani, és az etetésről kiszűrni. Miközben látom most is, hogy van termetesapra az etetésen, hiszen itt ugrándozik. De ezek a harcsák sajnos megkeserítik az életünket. Hát így néz ki ez a mindent felfaló csatorna harcsa. Milliónyi van belőle minden amerikai víztározóban. Szóval a legnagyobb kihívás ezek közül kiválogatni a termetesebb kapitális halakat. Mert ezeknek viszont valami nagy a szájuk, ezeknek befér minden, és azonnal föl is zabálnak mindent, ahogy vízbe került. A harcsák mohóságát mi sem jelzi jobban, mint két dobás és két harcsa. A dolog annyiból érdekes, hogy ez két különböző fajta. Ez a nagyobb fejű, ez a channel catfish, azaz csatornaharcsa. Szép nagy bajszai és látványosan széles nagy feje van neki. Ennek a súlya, amit fogtam, ez 1 kiló lehet talán, de természetesen meg tud nőni nagyobbra is, akár 10 és 20 kg közötti testméretet is elérhet. Míg a mellette lévő másik harcsa, amely neve blue catfish, azaz kék harcsa, kisebb, vékonyabb fejmérettel, ehhez párosuló kisebb szájmérettel, vékonyabb bajuszálakkal rendelkezik. Az uszonyainak a mérete, formája és a hal színe alapján egyértelműen beazonosítható, hogy ez egy másfajta hal. További érdekessége, hogy miközben ez is kb. Maximum 1 kg lehet, ez viszont lényegesen nagyobb méretre, akár 40-50, sőt 60 kg-ra is képes megnőni, ideális körülmények közepette. Szóval ezekkel a halakkal kell versenyeznünk, ezeket kell valahogy úgy távol tartunk az etetésünktől, hogy meg tudjuk fogni a hőn áhított buffalókat.
Talán ez pont a legkisebb csajra érkezett. Fonott fűzsnor miatt érdekesen rángatózik a hal. Nyilván méltatlankodik, nem tetszik neki, hogy horogra került. De nem tudom megmondani, hogy ez ponty vagy buffalo. Egy biztos, hogy kellően masszívan és erősen húz. Ez egy Buffy. Already? Big Buffy. Already. Érdekesen rávág a zsinórra, teljesen másként küzd, mint a ponty. Úgy szép. Mérges. Ez az. Érdekes módon a legkisebb csali az összes közön elsőként elkelt. Hatalmas a hal, mégis kicsi a szája. Mint egy 2 kilós ponty, közben a hal közel van 20 kilóhoz. De az akadás tökéletes volt így is. Kis érintetlen szája, mindjárt is feltelentem. Taking care of my buffalo. Yeah. Rakok egy kis kéket, egy kis szájfertőtlenítőt ennek a gyönyörű halnak a szájába, hogy mielőbb begyógyuljon ez a seb is. Hát ezért a gyönyörű halért jöttem újfent Texasba. Nem lehet ennek a szépségével betelni. Igazi őshonos vadponty, igazi bivajponty. Nagyon jól kezdik ez a túra. Very good start, Austin. Beautiful fish. Thank you for your help. Great start. Fekete gomb szemei hogy világítanak. That's a very nice fish. Very good start. Great way to get started. Too spicy for me. I bet so. I've heard the turtles don't bother you as much. Oh, nice. Thank you. Végre nem harcsa. Ez egy természetesebb hal. Már nem is számolom. 30, 40? Ami harcsát eddig sikerült kifogni. Egyszerűen őrület, hogy mennyi van. Nagyon megnehezít a dolgunkat. Szóval látszólag ezeknek a túráknak a döntő többsége ilyen diadalmenetnek tűnik, de egyáltalán nem. Persze hát a javát, a legszebb halakat hagyjuk benne, de mire eljutunk addig, hogy végre egy kapás legyen, azért tényleg keményen meg kell érte dolgozni. Az első nagy buffalo az délelőtt jött, és most már késő délután van. Austinnal átbeszéltük, hogy mit kellene csinálni, illetve mi működik akkor, amikor végre tudnak egymás után több nagy testület is fogni, és egyértelműen csak az etetés. Tehát ha tetszik, ha nem, egyszerűen el kell dugítani, jól kell lakatni a környéken lévő harcsákat, és akkor van esély arra, hogy kicsi csalival, mert ugye hiába akarjuk növelni a csalik méretét, mert hát az még egy jó szelekció lenne, hogy fölteszünk mondjuk dupla 20-as borjit, vagy valami tigrismogyoró füzért, de hát az meg nem fér be a buffalókáp meg a szájába, ellentétben a harcsák szájába, be ezek minden befér. Szóval etetni és etetni kell, csak ez nyújt esélyt arra, hogy eldugítsa a környék harcsállományát, illetve egyre több és több nagy testről érkezzen az etetésre, akik közül előbb-utóbb talán egy horogra akadhat. Na most itt van egy szép. Hú, de kíváncsi vagyok rá, hogy mekkora lesz. Ezért volt ilyen erős.
Nem buffalo carp, hanem vadponty. Na, még velük is meg kell küzdeni. Jó harcos. Na majd most. Majd. Ez az. Szép méretű. Ennél a halnál viszont a csali már a saját csalim. Egy csípős barack tigrismogyoró, és 2 szem csípős barack gumikukéca van a végre felfűzve, kikonyítva ezt a nehéz csalit. És lám, ennek a szép pontynak ezt tetszett meg. Na hát ilyen egy érintetlen vad amerikai nyurgaponty. Az időjárás a telepi naphoz képest jelentős mértékben megváltozott, a szél megfordult, szemből fúj, sokkal hidegebb van, illetve éjszaka irgalmatlan nagy eső vonult itt át felettünk. Minden csupa víz, még a sátrunk alatt is szó szerint patakok képződtek, és olyan erővel folyt át alattunk a víz. Nézzétek, itt a csónakunk, brutál mennyiségű víz van benne. A nap természetesen azzal indult, hogy a végszelékeket berobtuk a helyükre, mindenféle etetés nélkül. Oda, ahol tegnap már előkészítettük a terepet. És most, hogy akartam mutatni, hogy mennyi víz van a csónakba, arra lettem figyelmes, hogy őrült erővel húzza a jobb szélső boton a zsinort a hal. És ez bizony természetesebbnek ígérkezik. A tegnapi napból kiindulva kétfajta hal lehet, amilyen természetesebb, erőszakosabb. Jújjúj. És belement a másikba is. Nyurgaponty, vagy pedig buffalo carp. Én az utóbbinak drukkolok, azt szeretnék fogni, de hamarosan kiderül, hogy mi akad horgomra. Ez a látszólag sima, akadómentes terület, igen csalóka. Már tegnap megtapasztaltam azt, hogy szépen lassan, hogy törik le a meder, mindenhol dárdafák vannak, egy csomó szerelék elakadt, sajnos forog is szakadt be, illetve fárasztás során is folyamatosan érzem, ahogy dörzsöldik hozzá a főzsinorom ezekhez a víz alatti fákhoz, akadókhoz. Nagy hajók is megindultak, ahogy elállt az eső. Egy szép ponty. Nagy öreg ponty, hatalmas szája van, kőkemény a szájpereme, látszik, hogy kagylót zabál. Mekkora hatalmas, kemény, porcos száj. De nem csak a fején és a száján látszódik az, hogy milyen öreg ponty, hanem az uszonyain is. Nézzétek, dárdaként mered a bognár tüskéje, a hátuszonya,
hosszabb, mint az ujjam. Ez legalább 12 cm. És ami érdekes, hogy viszont a falukuszonya hasonlóképpen, mint a telepi ponynak, ilyen kicsit csökött. Vagy az idő vasfoga elkoptatta. Érdekes, nem láttam még ilyet. Így néz ki teljes terjedelmében ez az öreg harcedzett nyurgaponty. Az amerikai vadvizek horgászatának egyik titka, hogy etetni, etetni és etetni kell. Itt van 4 vödör a csónakba bekészítve, brutális mennyiség, és ez ma már a második adag, amit be fogunk juttatni. Szoktunk mi is etetni a vadvízi horgászatok során, de ilyen mennyiséget soha nem szórtam még be. Nyilván láttátok, irgalmatlan mennyiségű harcsa keseríti meg az életünket, amelyek azonnal, hogy bekerül bármilyen csalogatanyag vízbe, rárontanak és fölzabálnak mindent, esélyt sem adva arra, hogy a később érkező természetesebb halaknak jusson bármi. Azt én egyértelműen elmondta, hogy ha nem jutatunk be naponta minimum ennyit, akkor semmi esélyünk arra, hogy az erre úszkáló, hőn áhított pontyokat és buffalókat végül megállíthassuk, hiszen azoknak valószínűleg már csak a töredéke jut, de hogyha még ennyit sem jutatunk be, akkor végképp semmi esélyünk arra, hogy megfogjuk őket. Megkérem Astint, hogy mutassa meg, hogy melyek ezek a csalogatanyagok, mit fogunk beetetni a halaknak. Astin, please show us what we are using for feeding. So I have a mix of some different types of particle baits here. This is bird seed with some corn, millet seeds. That's the main counterpart of this. And then we have a cattle feed called range cubes. These are a soluble pellet they break down in the water. So the next bucket we have is just whole corn. This is my favorite thing to use. And then finally we have cracked corn. Okay, Gabor, let's go feed the fish. Okay, let's go. Megfektet a csónak. Might have to pick the back of the boat up. Túl csak a kaja. Oh, there we Mi lesz, ha go. beleülünk? Very nice. Here, I'll hold it so you can get in. Okay. And you? I'll get over the back once I turn the boat around. Uh-oh, we have a fish. Big fish. Yeah, it's running. It's running. Big fish. Yeah, Aha. yeah. Majdnem elindultunk etetni. Az élet mindig a legnagyobb rendező. Ó. Astin, Astin. This one's a catfish. Big fish. Or catfish. Catfish. Yeah. Oh, here we go. You're over me. Az enyém rohan balra. Nem is baj, mert kijön a zsinórokból legalább. Another catfish. When will it stop? Ponty ez is. Úgy látszik, a pontyok Nice one. aktívabbak. El tudjátok azt képzelni, hogy ezek a pontyok és buffalók ebbe a vízrendszerbe úgy kerültek bele, hogy tulajdonképpen maguktól szaporodtak el. Egyetlen egy darabot sem telepítettek, amikor ezt a víztározót felduzzasztották,
akkor az ezt feltöltő folyóból kerültek bele, szaporodtak el, és élik érintetlenül a világukat. Bye bye! Erről beszéltem, hogy milyen a terep. Olyan akadós, hogy valamit fogott ez a szép hal. Nem hagyhatjuk veszni. Be kell érte menni. Persze ritkik, hogy most maradt kint az akkumulátor, amit tölteni kell. Ez jó meg van akadva. Oké, kijött. Jó van. Sikerült kiszabadítani az akadóból. Különben ezt elveszítettük volna, hogyha nem jövünk be érte. Most már csak az a kérdés, hogy ponty vagy buffalo carp. Carp. That's the biggest one yet. The biggest one, yeah. Legnagyobb eddig. Wait a minute. And now. Wow. That one has some great colors. Yeah, szép. Look at the colors on that fish. Wow. Pontyokkal már nem állunk rosszul, és kezd körvonalazódni, hogy milyen csali az, amit békén hagynak a harcsák. Itt 3 szem gumikukicát fűztem fel a hajszálölökére, 2 extra méretűt és egy normál méretűt, mind a 3 csípős barack ízesítésű. Talán az eddigi legnehezebb, legsúlyosabb példányt tarthatom a kezemben, de ennek aztán minden porcikája tényleg hibátlan. A farokúszonya, a hátuszonya, a mellúszonya, a szája, a feje. Gyönyörű, szép érintetlen vadponty.
Ideje végre beszélni erről a hatalmas víztározóról, erről az óriási vízrendszerről, ahol horgászom. Többször mondtam már, hogy Texasban vagyok, de nem említettem még ennek a vízrendszernek a nevét, de most épp ideje, hogy megismerkedjünk vele, amely nem más, mint a Sam Rayburn víztározó, amelynek az építése már 1956-ban kezdődött, és egy nagyon szép nevű folyóra, az Angelina folyóra alapul, annak a felduzzasztásával jött létre. Egy igazán impozáns méretű vízterületről van szó, amelynek az alapterülete 463 négyzetkilométer, hogy legyen mihez viszonyítani, a Balatonnak a 78%-a. És ez Texasban a legnagyobb mesterségesen létrehozott vízterület, de nem csak itt számít nagynak, hanem Amerikán belül is, ugyanis közte van a 10 legnagyobb víztározók egyikének. A létrehozásának a célja elsődlegesen az árvízvédelem volt, így a folyót tökéletesen kontroll alatt tudják tartani, illetve az így felduzzasztott és létrejött óriási víztömeg, amelyet egyébként az alján egy hatalmas nagy gátrendszer tart meg, remek lehetőséget biztosít arra, hogy tiszta zöld energiát termelve folyamatosan áramot tudjanak a segítségével termelni. Persze rengeteg érdekes dolgot lehetne még erről a víztározóról mesélni, hány indián falvat öntöttek el a létrehozása során, mennyire nem foglalkoztak akkor a természetvédelemmel, hiszen tudjuk jól, hogy erdőket, mezőket kellett feláldozni annak érdekében, hogy végül ez létrejöhessen. De ami ettől talán számunkra, horgászoknak érdekesebb, az az, hogy milyen halak élnek ebben a víztározóban. Hát nagy titkot nem fogok elárulni, és gondolom nem nehéz kitalálni, hogy az első számú ragadozó hala nem más, mint az amerikai horgászok első számú kedvence, a fekete sügér. Ezért jönnek ide az Amerikai Egyesült Államok területéről mindenhonnan 1000 szám horgászok, és rendeznek itt folyamatosan szinte minden áldott nap rangosabbnál rangosabb pergető versenyeket. A ragadozó halak sorát folytatva, bár megismerkedhettünk az irgalmatlan mennyiségű harcsa állományával, nagyon sok benne ugye a csatornaharcsa és a kékharcsa. Azt említett még egy további fajta harcsát, de azzal még nem találkoztam, remélem nem is akad már a horgunkra. A békés halak közül ugye nagyon szép számban található ponty és buffalo ponty is, amelyek az első számú célhalaim. De az érdekes halak sorát folytatva eszembe jutott, amit Austin mesélt, hogy itt fogták meg, ha minden igaz, az Amerikai Egyesült Államok legnagyobb alligator gar nevű halát. Ugye ez egy ilyen óriási csukaszerű hal, amit volt szerencsém már nekem is kifogni. 280 fontot meghaladta a hal súlya, az olyan szűk 130 kg lehetett, és állítólag idősebbnek vélték a halnak a korát, mint maga a víztározó. De akkor hogy került ide? Mint korábban már említettem, ebbe a víztestbe egyetlen egy hal sem került be ember által. Kizárólag minden az Angelina folyóból származik, és itt lelt magának új életteret, és szaporodtak el. Pattog a zsinorom folyamatosan, ahogy húzom föl a törés oldalában, hozzáér a ágakhoz, bogakhoz, víz alatti dzsungelhez, amelyben belepróbál menekülni, belepróbál bújni, kézzel, lábbal kapaszkodni a hal. Szép öreg ponty. Nice big carp. Nagyon különleges formája van ennek a pontynak. Elsőként, ami feltűnik, ez a hihetetlenül hosszú bognátüske a hátúszony kezdeteként.
Nagyon hosszú, látványosan öreg hal. Én szépen bánok veletek, mindannyiótokat visszaengedlek. Meg is puszillak. Küldje már nekem légy egy buffalót, jó? Nagyon szép, egészséges pontja ez is. De igazából nem ő a célhalam, nem miatta jöttem ide. Kicsit aggasztó, hogy ez már a sokadik ponty. Jól indult, mert az első nap már volt egy szép buffalo, de azóta csak ponty és ponty. A víz folyamatosan apad, azt mondta, hogy egy héttel ezelőtt még, jól látszik egyébként nyoma, majd egy méterrel feljebb volt az aktuális vízszint, és ez most lehet, hogy nem kedvez a buffalóknak. Nincsenek itt ebben az öbölben, nincsenek a vízszározó ezen részén, és szórhatunk mi nekik akármennyit, szórhatunk mi mennyei mannát, akkor sem jönnek ide a kedvünkért. Ne legyen igazam, de lehet, hogy egy másik területet kell majd keresnünk, máshol kell a horgászatot folytatni. Ki fog derülni. Minden kapás után azon imádkozom, hogy egyszer egy hatalmas nagy buffalo bukkanjon föl. Hát nem igaz, hogy ennyi ponty között előbb vagy utóbb nem lesz egy buffalo. Bár lehet, hogy pont ezért nem tudunk buffalót fogni, mert jó esetben 100 pontyra jut egy, és a pontyok azok rendre beelőzik az óvatosabb, érzékenyebb buffalót. Nagy súlyt érzek újfent, de hát a pontyok is olyan erősek. Itt ebben csak azért bízom, hogy hát ha buffalo lesz, mert
teljesen másként küzd. Azt írja, buffalo? Buffalo? It's a buffalo? Végre buffalo? Big one? Júj! Fölbukkant egy pillanatra, én pontnak láttam. Azt egyértelműen azt mondja, hogy ez buffalo. Na, összeök akadva minden zsinórommal. Ez buffalo. Most már láttam. Összeszedte a másik főzsinóromnak a zsinórját. Nagy Buffy fölcsapta már a hátúszonyát. Ez nagy. Közben a másik boton is hal van. Just heavy. I see. No tolls, just heavy. Oh, stick. Big one. Ez igen. Yeah. Na, hát ilyen nehézségekkel kell megküzdeni. Swimming stick. Jó, egy szép zsakadó. Buffalo and stick, double. Igen. Ennek az akciónak az egyenlege egy szép nagy akadó és egy gyönyörű Buffy. We took it out for you. Kiakadt a horog a szájából, ahogy a horgot megfogtam. Itt van ez a gyönyörűség. Lényegesen nagyobb és nehezebb, mint az előző. Csak beadja a víz. Nem is tudom már hány pontot fogtam az első gyönyörű buffalo kifogása óta. Végre ő is odafért a horgomhoz. Köszönöm szépen. Well done, Gavor. It's very tough fishing, but man, this is buffalo fishing. I know. We got it done. I'm stoked, man. I know. Thank you very much. Catch a bigger one. Yes, time for a bigger one.
gyönyörű, egyedi mintázatú, nagy dagad buffalo. Elő van már készítve, nem is tudom, hanyadik napja a mérlegelő állvány és a mérleg. De eddig nem volt olyan hal, amit érdemes lett volna megvérni. De most eljött ennek a pillanata. Oké. Okay. Well over 40. 18,86 deka, 85 deka. És nézzük meg, mennyi az librában. Ez még nem az új egyéni buffalo rekordom. Biztos vettem, hogy nagyobb, de így is gyönyörű példány. Ezt a kis picike kis imádnivaló száját. Most nem is látom, hogy hol van a horogüröttesebb, de azért mindenképpen lefertőtlenítem. Hatalmas jószág, és nem győzök csodálkozni, hogy milyen picik a szája. Gyönyörű szép fekete szemekkel. És nézzétek, egy ilyen egyedi, csavart mintázatú pikkezete van. Ezt amikor megszákoltuk, már Austin akkor is mondta, hogy ez totál egyedi, ilyet ő még soha nem látott. Itt a farokúszonya, farok alatti uszonya. Nagyon hasonlít a pontyunkra, de a hátuszonya az ugye sokkal, a bognártüskéje sokkal hosszabb, míg maga az uszony rész az pedig kisebb. És ez az ezüstös, vagy inkább olajzöld test, pikkelyzet, ami jellemző rá, illetve ez a hal látszik, hogy még ívás előtt van, sokkal nagyobb a kerülete, sokkal vaskosabb, mint maga a hossza. Ez igen. Hát megérte Texasba jönni újfent. De szép vaskos, nagy pocakos jószág vagy. Köszönöm szépen az élményt. We just got the beast to the leg, brother! Yes! Micsoda búcsú ettől a csodálatos víztározótól. A végére, az utolsó napra azért csak kikerekedett. Mindig megoldjuk. We did it! And it says ambient, so that's the inside grill temperature. This one's done too. And this one's also done. Véget ért a horgászatunk a Sam Rayburn víztározón, ideje összegezni ennek a túrának a hasznos tapasztalatait. A világ legnagyobb folyóin és tavain horgászok, imádom a vadvízi horgászatot. Imádok érintetlen, vad halakra horgászni. De ezek gyakorta feladják nekem is a leckét, de azért a végére szinte mindig kikerekedik a történet. Így volt ez most is. Már ugye az első nap sikerült egy szép buffalót fogni. De utána úgy éreztem, hogy a víztározó minden harcsája, majd később minden pontja elénk a mi etetésünkre állt be. Nagy csalival lehetetlen volt szelektálni. A megoldást végül 3 dolog jelentette. Ebből az egyik, hogy addig, amíg az etetésen nyüzsögtek a zavaró apróbb halak, harcsák, kisebb pontyok, addig jó megoldásnak tűnt, hogy a végszeléket kicsit távolabb, minimum 5-10-15 méterre kellett
egy szűz területre bejuttatni. Itt nyilván lényegesen ritkábban volt kapás, de a kapás érkezett, az mindig természetesebb halat jelentett. Így sikerült egyébként az első buffalómat is megfogni. A második a megfelelő csali kiválasztása volt. Próbáltam mindenfélével, Austinnak is annyi csalia van, hogy egy teherautót meg lehetne vele tölteni. Volt időnk próbálkozni, és ami egyértelműen körvonalazódott, hogy minél ízesebb, minél aromásabb, minél attraktívabb egy csali, annál előbb ad harcsát vagy kisebb pontyot. Végül a legfogósabbnak az egyszem tigrismogyoró, ebből is két ízesítés kiemelkedő jól működött, az egyik a csípős barack, a másik pedig a nagy ponty ízesítésű változat. Ez volt kombinálva egyszem mega spécikon kukoricával, a rendkívül csípős barack ízesítésű változat. Ez a csali kombináció adta egyértelműen a legtöbb halat, illetve tulajdonképpen minden buffalo erre érkezett. És mindez ezen a rendkívül egyszerű csúszóolmos végszereiken volt felkínálva, blowback riggel, és a horog mérete sem lehetett nagyobb 6-osnál, de a legfogósabb a 8-as volt. Mint már korábban említettem, hiába tettünk fel nagy csalit, nagy horgot, hát az nem fért be a buffalóknak a szájába. Ezek a kis vaskos horgok, viszont ha felszippantott a buffalo, nagyon jól megtartották a legnagyobb halakat is. Kezdetben még gyúrtunk az ólomra etetőanyagot, hogy hát ha előbb felkelti a halak figyelmét. Túl gyorsan felkeltette azok figyelmét, úgyhogy azt is el kellett hagyni, és így csupaszon, az itt látható módon került bevetésre a végszerelék. Ez volt a legjobb. A harmadik pont, az itteni sikeres horgászat elengedhetetlen része, a folyamatos aktív etetés. A nulláról kezdtük el a horgászatot, fel kellett építeni a helyet, és végül ide kellett csalogatni a halakat. Jól látszott, hogy eleinte ugye a harcsák voltak az aktívak, de abban is biztos vagyok, hogy ide több tonna csalogatanyag is kevés lenne ahhoz, hogy a víztározó ezen részén lévő harcsákat jól lehessen lakatni. Ez egy feneketlen kút, itt csak az hozott a változást, hogy a nyüzsgő harcsa rajra felfigyeltek a természetesebb halak is, akik végül rendet vágtak maguk körül, még egyértelműbben, ahol megjelennek a természetesebb halak, előbb-utóbb a kicsik kiszorulnak. Ugye megjelentek a pontyok, majd végül közöttük megjelentek a buffalók is. Szóval az amerikai vadvizek egyik nagy titka a folyamatos, masszív etetés. Abban is biztos vagyok, hogy ha maradhatnánk még további néhány napot, akkor még több buffalót tudnánk a horgászhelyre becsalogatni, de én ezekkel a kifogott halakkal is maximálisan elégedett vagyok. Illetve hát ideje sátrat bontanunk, megyünk tovább. Egyébként nagyon kényelmes volt az itt tartózkodásunk, hiszen itt volt az én sátram, itt volt Péteré, néhány lépésre a vízpart, amely egyre jobban távolodik, mert látszik, hogy folyamatosan apad. Emögött található egy kiépített, jól felszerelt kemping, van vízvételi és áramvételi lehetőség, itt főztünk, itt volt a kiszolgáló létesítmény, tehát tulajdonképpen ebben a 30-50 méterben megtalálható volt minden, ami ennek a pár felejthetetlen napnak a kényelmes eltöltéséhez mindenképpen hasznosnak bizonyult. Amikor az USA-ban vagyok, ki nem hagynám a horgászbolt látogatást. Nagyon tanulságos és elgondolkodtató, hogy milyen fantasztikus ütemben fejlődik a horgászat a tőlünk fejlettebb régiókban. A világ legjobban felszerelt horgászboltjait az Amerikai Egyesült Államokban és Japánban találjuk. Nagyon sok ötletet lehet ezekből meríteni. Az USA legnagyobb horgász, vadász és outdoor szaküzlete a Bass Pro Shop és a Cabela's volt. A Bass Pro azonban felvásárolta első számú konkurensét, a Cabela's-t, így egyeduralkodó lett az amerikai piacon. Egy ilyen fizikai bolt, ami a hátam mögött van, nagyobb forgalmat bonyolít egy évben, mint Magyarországon az összes horgászbolt és nagykereskedés együttvéve. Felfoghatatlanul nagy üzletággá nőtte ki magát a horgászat, amit mi sem bizonyít jobban, mint hogyha megfordulunk, akkor a mögöttem sorakozó hajóknak a garmadája bizonyít a legjobban, ugyanis teljesen véletlenszerűen belecsöppentünk egy gépátvételbe. A hétvégén kerül megrendezésre a Bassmaster Classic, ez egy rendkívül rangos horgászverseny. Sok mindent láttam már a világ különböző területein, de minden túlzás nélkül állíthatom, hogy itt mögöttem több milliárd forintnyi eszköz sorakozik.
Ezeket a képsorokat látva gondolom nem kérdés, hogy melyik a legnépszerűbb horgászmódszer és melyik a legnépszerűbb hal az Amerikai Egyesült Államokban. Hát ez nem más, mint a fekete sügér. Gazdaságilag, látva mögöttem felsorakozó hajókat, hihetetlen erős értéket képvisel, és hát nézegettük, illetve hát nagyjából képben vagyunk, minimum $100,000 indul egy ilyen hajó, és a felső határ a csillagos ég. És nem elég, hogy kell a hajótest, a minimum 250 lóerős motor, a profi ormotor, hanem minimum 5 kijelző található a hajón, amely legalább 3, de inkább 4 vagy 5 szonárt jelent, amelyet még el kell helyezni a hajóban. Szóval ezeket összeadjuk, tényleg felfoghatatlan nagy összegeket lehet elkölteni. Értem én, hogy az amerikai nagy átlag lényegesen többet keres, mint mi magyarok. De azért ez így sem kevés, de ami még további megdöbbenésre ad okot, hogy bármerre megyünk Amerikában, mindenhol 1000 szám látjuk ezeket a hajókat. Hogy miből finanszírozzák, nem tudom, de egyszer majd ennek is utána nézek. És akkor, hogyha ez még nem volna elég, van egy profi hajód, hát mivel mozgatod? Hát persze ehhez kell egy kellően erős pickup truck, egy terepjáró, amely árkon, bokron elviszi a hajódat, és a megfelelő helyen juttatja be a vízterületre. Na most ezt nézzétek. Most ezek is 20 milliótól indulnak minimum, forintba átszámolva. Nem számolom most már, hogy mennyibe kerül mindez, de tényleg, hát mennyit lehet erre elkölteni, amennyi van. Hát mindezt látva most már le kell ülnöm. Persze a pergető horgászat mellett, amely ugye top 1 Amerikában, azért vannak még más népszerű módszerek is, de hát ezek üzleti értéke eltörpül a sügérhorgászata mellett. Talán a második számú az a harcsahorgászat, meglepően sokan horgásznak egyébként rá, és akkor mondjuk a top 3-4-5 az pedig mindig az adott régiótól, az adott helyszíntől függ. Ugyanis vannak olyan régiók, ahol mondjuk az aligátorgár, a rendkívül népszerű első számú célpont, van olyan terület, ahol a paddlefish, a lapátórútok, vagy a maszki, vagy esetlegesen a tavipisztráng. Szóval nyilván hosszasan sorolhatnám még az adott területnek a jellegzetes halait, de ezek mind-mind együttvéve sem alkotnak olyan gazdasági erőt, mint maga a korábban látott fekete sügérhorgászat. És akkor még nem esett szó a kedvenc halainkról, a pontyról és a buffalo carpról. Tudjátok, hogy hol helyezkednek el ezek az amerikai népszerű halak sorrendjében? Talán a legeslegutolsó helyek egyikén. Ha azt vesszük alapul, hogy a 330 milliós amerikai lakosságnak minimum 20%-a horgászik, az több mint 60 millió horgászt jelent. Ha ennek csupán mondjuk 1%-a pontyozik, az is minimum 600 000 embert jelent. Bár azt mondják, hogy évről évre növekszik a ponty és buffalo carp horgászok száma is, tételezzük fel, hogy van 1 millió ebben a módszerben érintett horgász az USA-ban. Mindezek ellenére ebben a hatalmas áruházban valószínűleg egyetlen egy pontyhorgászathoz szükséges eszköz sem található meg. Legalábbis az elmúlt években, amikor itt vagy hasonló jellegű áruházakban látogatást tettem, semmit nem találtam. Persze ez változhat, és bízom benne, hogy változni is fog. Nem titkolt vágyam, hogy a haldorádó termékek előbb vagy utóbb itt is elérhetők legyenek. Gondolom most sokan elmosolyodnak, és akkor mondják, hogy na, álmodj királylány. Évekkel ezelőtt magam sem hittem volna azt, hogy Európa majd minden országában már elérhető és vágyott termék a haldorádó. Már nem csak egy lokális, helyi kis márka vagyunk, abszolút egy nemzetközi brand a mi márkánk, rendkívül magas szintre fejlődtünk. És ismertek, hogy ha valamit a fejembe veszek, akkor abból nem engedek. Addig dolgozok, amíg nem találunk olyan partnert, aki segítségével a termékeink megvásárolhatók lesznek előbb vagy utóbb itt is.
De ha már itt vagyok, nézzük meg, hogy mit árulnak most aktuálisan. Tegnap, amikor a deszkósában voltunk, akkor megismerkedtünk a mellettem látható úriemberrel, Bobbal, és feltűnt, hogy furcsa akcentussal beszélünk, illetve hát ugye a magyart használtuk. Megkérdezte, hogy honnan érkeztünk, mondtuk, hogy Magyarországról, és mondta, hogy srácok, kíváncsiak vagytok rá, hogy hogyan horgászom elsősorban harcsára, illetve az itt élő népszerű ragadozó halakra. Na most ennek a felkérésnek, ennek a kedves meghívásnak nem lehetett nemet mondani, úgyhogy itt vagyunk most Bob hajójában. Harcsa csali, máj, halmáj. Egy egyágú szörkül horog, rajta ez a kellemes büdös máj, felette egy úpóz, amely ugye így tartja, felemeli a mederfenékről, elemeli a csalit, és a végén egy ólom, amely fixálja a végszereléket. Egyszerű és hatékony.
on, man. Nice one. Na, milyen harcsa bukkant föl? Hát nem kellett sokat várni az első harcsakapásra. Az első végszerű berobás után talán 2 perc sem telt el, és már is itt az első áldozat. Engedd el az ujjamat! Amerikában nem bíznak semmit sem a véletlenre, kihasználják a helyi szabályokat, a lehetőségeket. Hát most körbe vagyok véve rendesen bottal. Ez államonként változik. Texasban 99 horoggal lehet egyszer egy időben horgászni. Hogy ez hány bot, az a horgászra van bízva. Jaj, majdnem belestem a vízbe. Itt a következő. Tried to swim in the tree, didn't he? A fa mellett bújnak, meg úgy látom, ez már a második. It's channel cat. Channel catfish, yeah. 2 dobás, 2 különböző fajta harcsa. Gyere csak ide. Mielőtt az ujjamba beleáll. Na ez meg egy csatorna harcsa. Channel catfish. Korábbi helyszínen bemutattam már a 2 harcsa közötti különbséget, de azért látszik, hogy ezek nagyobbak. Jó, hát kiszedte rájuk horgászunk, nekik való csalival. Júj, milyen feje van. They are still running. It's a hardfish. Hát ezt magam sem gondoltam volna, hogy harcsázás közben egy ilyen hatalmas hal akad a horgomra. Ezt nézzétek, ezt a szörnyet. Hát ilyen van. Ez egy paddlefish, ez egy lapátórutok, amely ebben a vízrendszerben őshonos. A bakancs listámon volt egy ilyen hal is, de ezt nem gondoltam volna, hogy ezen a napon megadatik ez is. Hihetetlen boldog vagyok. Ez a szilvány, ez nagyon érdekes. Nagyon nehéz. Egy ilyen csoda szép hal megérdemli a maximális kíméletes bánásmódot. Na, még egy utolsó. Bye-bye. How do you do that? Why not? Oh, thank you. A Houstonból induló amerikai horgásztúrám stílszerűen hol érhetne máshol véget, mint Austin városában, Austinban. Jól értitek, a város neve és a fiatalember neve az azonos. Ez lakhelyétől egy 30 percre található tó, és az egyik kedvenc buffalo horgászatra alkalmas tava. Teljesen más módszerrel, teljesen más technikával vesszük üldözőbe halakat, mint látjátok, csónakba szálltunk, ugyanis itt nincs parti hely, és a modern technikát, a szonárakat igénybe véve fogjuk megtalálni a halakat, és remélhetőleg hologra keríteni.
Hogy mi fog pontosan történni, még nem tudom, én is nagy izgalommal várom. It's Be able fish. to see its tail. Ah. Van itt 3 képernyő, Stripers. Striped bass. ezek segítségével keresjük meg a halakat. Austin egyből felismeri, hogy melyik szonárjel milyen halat jelképez. Stripe bass, Yeah, all stripers. csíkos sügér volt. Ez a képernyő mutatja a térképet. Ez a felső képernyő, ez a live scope. Ez tulajdonképpen egy élő kép, olyan, mint az ultrahang. A jobb alsó képernyő, az pedig egy 360 fokban működő szonár. Buffalo? Two buffalo. Two together. Ott van a mederfenéken 2 nagy buffalo. Még a formájuk is látszódik. Big one. Brutális. Ott a 2 buffalo ott úszik. Azért az, amit eddig láttam, ez brutális. Hát nyilván ez a horgászat csúcsa technikailag. Hát finoman szólva sincs sok esély a halnak elbújni, de ne felejtsük el, hogy ez nem kifejezetten a buffalo carp vagy a pontyhorgászathoz összeállított setup, hanem ugye Austin emellett előszeretettel horgászik és horgáztat fekete sügérre is. Ez a hajó, ennek a kialakítása, az összes szonár a fekete sügér horgászatához van alapvetően összeállítva, de hát hogyha már itt van, ha működik, akkor miért ne használnánk a buffalók megtalálásában és későbbi megfogásában is. Megtaláltuk a tavon a halakat, ezt egy márkerrel meg is jelölte Austin, és kezdődik az etetés. Hasonlóképpen, mint az előző helyszínen, itt is alaposan megetetjük, koncentrálva a halakat. So first we have range cubes. These are a soluble pellet that breaks down in the water. Next, we have a mixture of peanuts, birdseed, black beans, Így, de jó néz and ki. chickpeas. Look nice. Very nice, very oily. Lots of oils. Buffalo can smell the oils. De úgy látom van Very neki. nice. And your favorite whole corn. My favorite, the whole corn. And then we also have some boilies to feed them. Mutasd csak meg, milyen az. Édes barack és csípős barack. Hoztam mind a 2 fajtából. Adunk nekik ebből is. Much easier on the boat. Yeah. We won't do too much, but Yeah. quite a few range cubes. Yeah, this is all the bait raining down to the bottom. See, the fish are already responding to it. Látszik, hogy szépen süllyed le a bedobott szemes anyag, és már jönnek rá a halak. Elképesztő. Live scope ezt is megmutatja. He's almost under the boat. He's right there, going towards it. Yeah, he's going straight toward it. Oh, he felt the sonar right then, and he spooked a little bit. He's swimming off. Megérzi a szonarat? I'm gonna make some ground bait. The first ingredient is apple crush. It's a deer attractant. Can you show me? It's sweet. Very sweet. Very good taste. Very good. Salty. Édes és sós. Ezt meg lehet enni, annyira finom. Next we have boilie crumb. This is many different types. And last we have oats. Zappehely. Ez ki nem maradhat egyetlen egy amerikai egyfőanyagból sem. Halak is imádják az egészséges fit menüt. Reggelire pont tökéletes lesz. Ugyanazt az inline olmos végszeréket használjuk ezen a vízterületen is, mint a Sam Rayburn víztározó, viszont Austin elmondása szerint ebben nincs zavaró harcsa, ezért lehet használni etetőanyagot, és mint látható, a csali mérete is nagyobb, lehet használni boilit, mert itt vannak még nagyobb méretű buffalók, mint a korábbi helyszínen. Itt komoly esély mutatkozik arra, hogy megfoghassam új egyéni buffalo carp rekordomat. Meg is teszünk ennek érdekében mindent. A hajó stabil rögzítése lehetővé teszi azt, hogy a botot fixen letegyük egy bottartó állványra,
ahol majd a kapásjelző jelzi a kapást, hasonlóképpen, mint hogyha partról horgásznánk. Austin, the swinger is good. Yeah, I put on the back because the boat moves and side to side and lots of movement, so Na hát így még nem használtam, yeah, de akkor legyen the így. alarms would beep all the time if we didn't have them like that. Okay. So we have to just watch if one goes all the way slack with it because the alarm won't go off. Okay. But usually these buffalo run with it really good like that. So We will see. that's what we'll see, hopefully. The big ones, they all run with it like that. Már látnám. Just what we want. Elképesztő módon feltámadt a szél. Ebből a kis öbölből nem is lehet annyira érzékelni, de amikor kimenjünk a nyílt vízre, ott nem lehet megmaradni. Épp úgy nem lehet megmaradni a túloldalt sem, ahol délelőtt kezdtünk, és egyszerűen kénytelenek voltunk egy szélvédettebb, nyugodtabb részt keresni. Itt vagyunk most jelen pillanatban. Hát elment az egész nap tulajdonképpen úgy, hogy egyetlen egy kapás sem volt. És itt van most délután 6 óra, 7 óra talán. És végre a baloldali boton kapás érkezett. És ez bizony nem is tűnik kis halnak. Ez bizony húzza rendesen. Ajaj, belement a másikba. Menekül jobbra. Azt is segít, hogy kivegye a másik két botot, ne legyen útba. Már késő, ráment a bújára. De jó. Hallal együtt húzom a márkert is, amivel megjelöltük a horgászhelyet. Remélem, hogy nem fogja elvágni a zsinort. Ez komoly hal. Baromi nagy szerencsém van. A hal hirtelen irányt váltott, és balra úszik. Így már nincs beletekeredve a márkerbe. Az nagyon megnehezítette volna az életemet. Természetesen ezt az öblöt is úgy találtuk, hogy amikor mentünk itt végig a nátfal mellett, hol tudunk majd egyáltalán lepalkírozni, és a csónakot hol tudjuk úgy leállítani, hogy ne slórja el a hullámzás, akkor előtte a modern technikát használva live scoop-pal leellenőriztük a területet, és bizony úszkált egy-két buffalo, nem annyi, mint a másik oldalt. Sajnáltam is, hogy ott kellett hagyni a területet, de hogyha most ez a hal kijön, akkor mindenért kárpótol. Azt a mindenit még mindig visszatör. Puh. Ez igen. Mekkorákat ráver a főzsinórra. Ilyen erős halom nem volt a szemrébőn víztározón egy sem. Megy a nádas felé, ne menj oda. Ott a hatalmas haltest már látom, megakadt itt a... Csúhú! Megakadt a nádas szélén. Jó. Most érződik, milyen erős még a szél. What? Yes!
Júj, megvan. That's a big one. Fú, basszus, mekkora That's nagy. a very nice fish. Two-tone. Ja, 2 tónusú ráadásul. De szép vagy. Very nice. De csoda szép hal. Azt mondtam, hogy a bojlik mellett próbáljuk már meg az előző helyszínen bevált sikeres csalit, egy szem nagypony tigrismogyorót, és mellette egy csípős barack gubikócát, ebből a kisebb méret került föl most, és ezt a nagy halat adta. Ennek már azért van szájméret rendesen. Milyen szép 2 tónusú kis szájú buffalo, akinek már igen nagyon nőtt a szája. Gyönyörű vagy. Oj, milyen szép hal. Nem lehet a szépségével betelni a buffalóknak. Csoda szép teremtmény. Csoda hátuszony. Menjél, babám. 2024. március 24-e van. Elsőként szeretném beköszönteni az összes Gábort nevenapja alkalmából. Isten éltesse a Gáborokat, közöttük engem is. Hát azt gondolom, hogy ettől szebb névnapi ajándékot nem is kívánhattam volna. A korábbi Buffalo Carp rekordom nem dőlt meg, ennek a súlya nem volt több, de hát ha a túra további részében még ez is teljesül. I've tried to fish it and I've never caught any right here, but it seems like they go right there to feed and then they come right here when they're not feeding. Okay, let's watch. Watch the buffalo. They're going straight to it. They're going straight to it. It's not even on the bottom and they're eating it. He's in it. And look, the rest of them are coming too. Ooh, that's a huge one. These 2 marks are 5 foot. So that fish is over 4 foot long. Ooh. Yeah, look at the size of that. It looks just like a buffalo. That's good footage right there. That shows you exactly what we want to see. Oh man. More and more. That one's huge on the right side.
Ez a csali elképesztően jól működik. Ezen az új vizen is. Már a második szép halat adja. Ami még látványos, hogy ez a hal valószínűleg már túl van az íváson, a hasa már teljesen lapos, a fején, a kopótyúfedő lemezén az ilyen érdes, mondanám nászkiütések vannak, ugyanez tapasztalható, látható a pikkein is, és a testén végighaladva eljutok a farkáig, itt látok egy kis sérülést, ez pedig a másik folyadékkal, ezzel a zöld testfelületén képződött sérülésekre fejlesztett folyadékkal fertőtlenítem. Na ez a szép hal most beletkenve kékkel is, meg zölddel is, hogy mielőbb begyógyuljon minden sérülése. That may be the only common I see this year. That's a rare catch for this lake. This lake has mainly buffalo, not very many carp. Itt a ponty számít különlegességnek ezen a tavon, mert ők vannak kisebb létszámmal. Na, hát ez is összehozott a jó sors. Udribariban van. Salátabárral együtt. Így, de jó méret. Good size. That's a good size one. Valamikor így nézett ki Magyarországon is minden ponty, amíg nem lettek nemesítve, és képben nem kerültek a tükörpontyok, meg a nagy tőpontyok. Úgy közben szól a másik botom is. De milyen szép, hosszú nyurgatestű, vad, érintetlen ponty. Of course, the one I reel in. They like your tigers. Ja. They sure like your tigers. Az én tigris magyarul csalim, micsoda horgászat ez, milyen csoda szép horgásznap ez. Szinte egyszer egy időben érkezett ez a két különböző típusú hal, egy hatalmas tyurgaponty és egy dagadt buffalo.
ha ez nem lesz 20 kg, akkor egy se. It's a big fish. It's a big fish. 50, 50. 50! 50.5. 50.52. 22.23. 23? New record! It is the new record, Very my nice. personal best. What a fish. I didn't think it was that big. That's awesome. A 50, Megvan. man. We did it. We did it. Itt van a legnagyobb buffalóm. Na, mindent összetaposta, nem baj. Hát ez elképesztő. Így látszódik ám a valós méret ennek az óriási buffalo carpnak. Finoman szólva is kinőtte, illetve kitölti ezt a hatalmas ponty matracot. Nagyon vigyázok a halra is, de próbálom jól megtartani. És itt van teljes érdelmében ez a csodaszép matuzsálem. Hát nem tudok már mit mondani. Nem találom a szavakat, de hát nem is kell mondom, azt gondolom semmit. Gabor, very, very well done on this fish. You know what that means though. Personal best, I gotta get you. Thank you. Thank you, my friend. It's a fantastic trip. We did it, my friend. Yeah. We did it. Véget ért ez az elképesztően mozgalmas és tartalmas horgásztúra. 3 különböző helyszínen horgászhattam, és ritkán mondhatok el ilyet, de talán nem túlzás, ha azt állítom, hogy mindhárom helyszín ki lett maxolva. Már a Sam Rayburn víztározón is sikerült gyönyörű buffalókat fogni, igazi érintetlen vadpontyokat, és már ott olyan érdekes új tapasztalatokra tettem szert, amelyek mindenképpen hasznomra lehetnek majd a hazai pontyhorgászatok során is. Vagy következett ugye a meglepetés horgászat Bobbal, ahol sikerült szép harcsákat fogni, és beköszönt egy meglepetés hal, ugye egy lapátórutok, amely, mint már korábban említettem, a vakancslistámon volt, de hát magam sem hittem volna, hogy ez ilyen gyorsan teljesülhet egy teljesen más típusú horgászat során. És hát elérkeztünk túránk záró akkordjához, utolsó helyszínéhez, a Dekörlékhez. Hát csak mosolygok tényleg. Több gyönyörű buffalo mellett sikerült megfognom életem eddigi legnagyobbját, sikerült megdöntenem a buffalo carp rekordomat. Mit is mondhatnék így zárszóként? Imádlak Amerika, mindig szívesen térek ide-vissza.
keep pulling. Very heavy. Oh, it's just weeds. I can't get it through the weeds. It's very big. Again. Nem fér bele. Stay in the net. Oof. That's a big one. Oh, That it's the one's biggest. thick. Yeah, it's gonna be close. I'm not sure if it's over. Yeah, it is the biggest. It's very big. It doesn't have the length, but man, that was Oh, mekkora fej. Look how thick. Look how thick. Oh, my body. Look how thick. That one's a beast, man. Hát mi várt még That's a ránk? beast. Oh, my heart was beating so fast when it was sitting there on top of the weeds and I couldn't get it in the net. Alig Man. fért bele. This might be a 60-pounder. It's just it's so thick. It's so big. It's the biggest. Yeah, this is bigger than the fish yesterday. I think this one is the biggest of the entire trip so far. This one is huge. This is a huge fish. Nem hiszem el. Gabor, this one's a giant. I was right. I told you. We're not going sightseeing. We have to go fishing today. Today is the last day and it's the right time for a giant. And this is a giant, Gabor. This is one of the largest buffalo that I've ever seen somebody catch. This one's huge. Did you feel how heavy? Wow, it's very heavy. Oh, very, very heavy. Let's see what she weighs, man. Persze még a mérleget is kint hagytuk. Switch her around. Még jó, hogy Austin-nál itt volt az ő mérlege. Erre már nem készültünk, hogy ma már mérlegelni kell. De szerencsére az övé itt volt és letáráztuk. És most látjuk a valós méretét. 60. Úristen. Come on, title. It's 62. 62 dead. 62 pounds exactly. A little over 28 kilograms. You almost broke 30 kg, man. What a beast! That is the number 3 biggest fish I've ever 28 had a kg felett client van. catch. 28 kg fele volt. Nem bírok beszélni. What a beast, man! Number What a 3. beast! We got a 60! Nem hiszem el. Hát milyen jól mondta. Nem kell nekünk városnézésre venni. Szálljuk még rá az utolsó pár órát a horgászatra. És megérte. Itt van életem buffalója. Itt van. A lot better than sightseeing, I would say. Hát ez az, erről beszélek. Te is. Congratulations, Gabor. That's a Thank you giant. very much. What a beast. Azt a mindenségét. Megpróbálom megmutatni ezt a ritka szép szágot. Most azt meg kéne fordítanom. Úristen, milyen vastag. Fogtam már 30 kilós pontyot, de az még nehezebbnek tűnik. Look at this size. Úristen. Életem hala. Életem egyik legszebb, legkülönlegesebb, legcsodásabb hala. That is an amazing creature right there. That's one of the biggest buffalo I've ever seen. And definitely the thickest. Look at, the fish has outgrown its own head. It just has a hump on its head. Igen, egy púpja van. That's a rare, we call that a Quasimodo buffalo when they look like that. I would say this is a 1 in 1,000 catch to catch one like this. Egy az 1000 közül, akinek ilyen van. És nekem megadatott az, hogy ezt megfoghassam. Na most ért véget a horgászat. Gabor! We've done it!
That was a beast, man. That's one of the biggest buffalo I've ever seen. Congratulations. Thank you very much. Thank you, my friend. Worth the entire trip right there. Hát ez egyszerűen hihetetlen. Nem hiszem el. Komolyan mondom, ilyen létezik, és van, és van, és van. Édes Istenem, de boldog vagyok. Életem egyik legszebb napja. Tegnap azt mondtam, hogy ez a túra ki lett maxolva. Hát most már garantáltan ki lett maxolva. És még egy érdekes dolgot hadd mondjak el, ezt tegnap tudtam meg Austintól. A buffalók, hogy megnőjenek ilyen nagyra, minimum 50 év kell. Nem túlzás, 50. De találtak olyan nagy szájú buffalót, mert ez ugye a kis szájú buffaló, amely 112 éves volt. Tehát Austin szerint, aki szakértője ennek a témának, ezek a halak a legöregebb édesvízi halak a tavainkban, illetve hát Amerika tavaiban. Nagyon vigyázzatok rá, Austin, nagyon vigyázzatok rá ti is, bárhol a világon éltek és fogtok ilyen halakat, mert csodaszép teremtmények, amelyek megérdemlik a maximális törődést, és ritka szép jószágok, amelyekből nincs annyi, mint gondolnánk, nagyon kevés ilyen csodavíz van, mint ez.